Hát nem vagyok fit, de eltelt a hétvége, eltelt az AMTS, és valami baromi jó élmény volt. Biztos látszik rajtam a megviseltség, de szerintem pár napja is kiheverem, viszont annyira jó volt veletek találkozni, így először, mert a csatorna életében nagyjából nem volt még soha ilyen, hogy olyan közösségi programon veszünk részt, ahol tudjátok, hogy ott leszünk és tudunk találkozni, beszélgetni, nagyon jó volt. Na de az AMTS elmúlt, véget ért, és most igazán fáradtan, de újult erővel kell nekivágnunk a dolgoknak, mert olyan projektek vannak előttünk, amiket kicsit nehéz lesz, de muszáj lesz leküzdenünk és végigvinnünk őket, szóval nagyjából megy ugyanaz a körforgás, mint eddig, hogy valami nagyon szar és nagyon jót kell belőle csinálni, úgyhogy most ilyen videó lesz a mai. Az autó is jól szerepelt, ami nagyon jól esett, hogy ennyi pozitív kommentet kaptam az autót illetően, ami tényleg nagyon jól esett, hogy ennyi mindenkinek tetszett. Ugye számomra nagyon-nagyon nem úgy alakult ez az autó AMTS-re, hogy szerettem volna. Hozzáteszem, az összkép nekem is tetszik, viszont a fényezés volt az, ami gyenge pont volt, ezen majd még mindenképpen fejlesztünk. Most sajnos már nem fér bele, hogy ezen többet javítsunk, de nagyjából egy vállalható állapotban sikerült felhozni, de valószínűleg újra lesz fújva az autó, mert ezt a tökéletes vonalat szeretném vinni vele, hogy tényleg jól nézzen ki, vagy megpróbálunk valamit kihozni belőle, mindegy, erről lesz majd videó, hogy miként fog alakulni ennek az autónak a fényezése, és még a minden dolga, mert annyi ötlet, meg terv, meg minden lett most, meg ihlet ezzel az autót illetően, hogy ezzel még mindenképpen lesz folytatás, szóval a kupé nem lesz elfelejtve a csatornán. Ja, ugye azért sem, mivel ezzel megyünk most júniusban az útrészre Lengyelországba, ugye az Európa, vagy talán a világ egyik legnagyobb autós rendezvényére, biztos ismeritek, és arról is lesz egy szuper videó, hogy milyen egy ilyen Stainscarral, vagy Missile, vagy Beater, vagy már nem is tudom, hogy mi a definíció ennek az autónak, mindegy, egy ilyen épített autóval menni ennyi kilométert a hatalmas nagy útrészre a rendezvényre, nagyon várom már, videózni is fogunk, és az lesz benne a jó, hogy nem egyedül megyünk most, mert most két, hanem elég sok autóval, egy csapatba vergődünk, épített autókkal, a srácokkal, és úgy fogjuk megtenni ezt a hatalmas utat, szóval szerintem fog dolog történni, majd csinálunk egy szavazást, hogy szerintetek melyik autó fog először lerohadni különböző műszaki problémák miatt a felhasználást illetően, szóval ezek az autók ugye használva vannak, és nem feltétlen több ezer kilométeres útra vannak kitalálva, vagy építve, de a műszaki állapotuk jó, viszont úgyhogy lehet senki nem fog nyerni, de ilyen szavazást majd csinálunk a poén kedvéért. Még egy fontos információ, nagyon-nagyon-nagyon sokatoknak tetszettek a pólók, amiket kivittünk AMTS-en mutatóba. Ugye erről YouTube-on még talán nem volt szó, ezek az új termékeink, lesz webshop, és ez azoknak az ilyen előmutogatós dolga, tehát ez ilyen promóció, vagy hogy mondjam. Szóval ez egy mintadarab, a pólót ne így képzeljétek el. A minta ugyanez lesz a pólókon, viszont sokkal nagyobb lesz a minta, meg minden, szóval most ezen dolgozunk egyébként már jó sok hete, és még mindig folyik a munka, hogy megtaláljuk a megfelelő gyártót, manufaktúrát, aki olyan póló minőséget tud nekünk gyártani, amit mi szeretnénk. Ezek a pólók lesznek hamarosan, figyeljétek az Instát, kövessetek be, hogyha még nem tettétek, és ott rengeteg info van ezekről a cuccokról, és 2025 nyarán körülbelül már elindul az értékesítés, és akkor lehet kapni ilyen szuper pólókat, szóval hát nekem nagyon adja a vibe, de remélem, hogy tetszeni fog mindenkinek. Mondjuk attól már előre félek, hogy a raktárkészlet, amit fölépítünk, az kevés lesz, mert az első tervezett rendelési szám, amit rendelünk a gyártótól, az nagyjából már most elfogyott úgy, hogy igazából most először raktuk ki, hogy nekünk lesz ilyen, de meglátjuk, majd megpróbálunk fölkészülni itt a nagy érdeklődésre, és tényleg remélem, hogy sok mindenkinek fog tetszeni. Aki MTS-en lefotózta, volt kirakva egy kuponkód, az ne felejts el, ezt használja majd föl, mert elég sok ezer forintot meg tud spórolni egy pólón, szóval remélem, hogy jó lesz és tetszeni fog mindenkinek. Ezen dolgozunk a háttérben egyébként, úgyhogy remélem fasza lesz.
De térjünk rá a videó másik témájára, ami nem más, mint Kata E36-ja, a 325 TDS, ugyanis ebben a videóban azzal lesz elég sok dolgunk, és egy picikét ráncfelvarjuk a dolgokat. Az már egyszer elkészült, nem is a karosszériával van gond, illetve nincs is gond vele, csak csináljuk, hogy még jobb legyen az autó. Egyébként most keltem, és álmos vagyok még mindig. A 325 TDS, ugye ez karosszériaügyileg már rendbe lett téve, ez az autó, rohadt sok videó van a csatornán róla, le is lett fényezve a kocsi, és ugye ez sem lett tökéletes, ezen is majd újra kell gondolni ezt a fényezős dolgot, viszont ez talán még jobb lett, mint a fekete, mivel ezt nem políroztuk fel egyáltalán, semmi nem történt vele, és azóta úgy volt, és egészen vállalható egyébként az autó. Szóval volt már vele foglalkozva bőven, de egy dologgal még nem, ami most fog elkövetkezni. És ami következik, az nem más, mint a motor teljes körű felújítása. Egy picikét foglalkozni kell vele, hogy újra a régi kondícióban legyen. Ez a sokak által nagyon-nagyon gyűlölt, pedig ez én véleményem szerint nagyon-nagyon jó motor. Sok újdonságot nem mondok vele annak, aki ismeri a videókat, meg látta erről az autóról a videókat, tök mindegy. Ez egy 325 TDS E36. Ugye ez nem egy gyakori jelenség, hogy egy E36-ban gyárilag 25 TDS van, szóval inkább a 18 TDS-ek vannak előnyben, ha már dízel 36, és akkor itt be is zárult a dolog. Ő egy ritkább példánya annak a körnek, amelyik 325 TDS gyárilag az E36-ba, és én szerintem ez egy baromi jó konstrukció egyébként. Ebbe a kaszniba, ezekkel a felszereltségekkel, ezzel az erő és súly aránnyal ez baromi jó autó tud lenni egyébként, hogyha jó. Nem mondom, 5-ös BMW-be is jók ezek a motorok, de ott már nem annyira érces, és akkor ott már kijön az, hogy picit gyenge, meg tököm tudja, mert nagy a kaszni. Ennél a 36-nál ez baromi jó össze van rakva, ki van találva. Tényleg tökön megy az autó ahhoz képest, brutálisan jól húz, hogyha jól húz a kocsi, és nincsen neki egy ilyen problémája, mint mondjuk neki most. Ugye fontos az, hogy az autónak a motorjával, mióta megvásároltuk, ami már jó sok éve volt, nem foglalkoztunk, vagyis természetesen a kupóalkatrészeket, amit kellett, olajat, tököm tudja, szíjat, ilyeneket cseréltünk, meg fagyállót, meg termosztátot, ilyen apróságokat, amiket amúgy meg tudsz csinálni, azt megcsináltuk, ezt a normális motorkarbantartási dolgokat szépen konstansan végeztük rajta, ahogy ez szükséges, viszont most egy picit nagyobb műtétre és nagyobb beavatkozásra van szüksége a drágaságnak, hogy továbbra is tökéletesen üzemeljen és boldog legyen az asszony. Szóval komoly problémája nincs ennek a motornak. Mondjuk úgy, hogy ezt szeretném leszögezni, hogy TDS, de ez nem hengerfejes, nem gyűrűs, nem csapágyas, semmi baja nincsen, tehát a motorblokk, hengerfej, motortömb, maga a motor mechanikailag tökéletes állapotnak örvend, semmi baja, nem eszik semmit, nem fogyaszt semmit, nem forras semmit, csak ezt szeretném leszögezni, mielőtt jönnének a szar TDS kommentek a videó alá. Ez egy kurva jó motor, soha nem volt vele bajunk, vigyázzunk rá, úgy használjuk, ahogy azt egy TDS-t kell, és bajunk sincs vele se télen, se nyáron, se soha, se semmikor. Ezt gondoltam, elmondom, hogy tiszta a kép, tiszta legyen a kép mindenkinek. Na de akkor miért is áll itt most a műhelybe ez az autó motor kivétel előtt, ugyanis ha nem mondtam volna, még most ki fogjuk szedni a motor belőle, és láthattok egy TDS revíziót, mert egyébként nem volt olyan videó a YouTube-on még szerintem, és tök érdekes lesz, hogy hogyan is kell, és én hogyan is revíziózok egy TDS-t, bár mondjuk ez kicsit túlzás, hogy revíziózunk, mert egyébként a motorhoz nem nyúlunk magához, csak a körítést fogjuk kijavítani, a tömítéseket cserélni, meg minden olyan dolgot, amit amúgy, hogyha helyén van szar, azt kicserélünk most. Ugye a motor elejétől indulva a szívfeszítőt fogjuk kicserélni, a szíjat, rohadt sok tömítést, igazából mindent, a motor le lett csupaszítva teljesen, hengerfeje meg a blokk fog maradni rajta, azon kívül minden más lejön a szelepfedél, a szívósor, a leömlő, a turbó, minden. Ugye ez a motor kivétel egy állapotfelmérés is a turbóra való tekintettel, illetve az adagolót is el fogjuk vinni adagolóshoz, hogy nézze meg mi a helyzet, illetve a 6 porlasztót, mert a fő probléma, ami miatt itt áll ez az autó most, az adagoló és a porlasztók, és ezt nem azért, mert szarok, hanem mert egyszerűen valahogy kifújnak. Itt a porlasztóknál, inkább a hátsó hengereknél van az, hogy borzasztóan ömlik ki a gázolaj, és már füstöl, azt meg kell nézni. Adagolónál is konkrétan, mintha sírna az autó, úgy ömlik a gázolaj, és ez borzasztóan nem jó az autónak. Próbáltam már áttömíteni így a helyén, de ez annyira nem lehetséges egyébként, mert elég szar helyen van, szóval sokkal egyszerűbb, ha ki van véve, és akkor tökéletes lesz. Ugye vannak rajta furcsa megoldások, ezeket is meg fogjuk szüntetni, és tényleg megpróbáljuk egy jó kondícióba hozni ezt a motort, meg ilyenek vannak, hogy a vákuumcsőt azt így épp, hogy meghúzom és lejön. Szóval, ja, ilyenek vannak, mondom, ezzel nem volt foglalkozva, kicsit rendet teszünk a motortérbe, kitakarítjuk, megcsináljuk nagyon szépre, és akkor újra faszol lesz a gépjármű. Szóval ennyi, a turbót is levesszük, megnézzük, ha olyan elvisszük,
a hűtőket, a coolert kell elvinni műanyagoshoz, hogy csinálja meg a csonkot, meg a hűtőt is be kell forrasztatni, vagyis a coolert, mert hát azt majd, ha kivettem, meglátjátok, de nagyon-nagyon-nagyon kifúj, meg tiszta olaj az egész, meg minden tiszta olaj. Szóval kiszedjük, és amit igényel a motor, azt kicserélünk rajta, ennyi a történet nagyjából. Megint az van, hogy amit már megszoktatok, szerintem teljes mértékben tőlem megvan már ez szokva, hogy tök sok dolgot kihagytam, mert csak csináltam és elmerültem benne, ilyen vagyok, hogyha elkezdem és elmerülök benne, akkor a külvilág az megszűnik teljesen. Na mindegy, mutatom, hogy áll a történet, elég haladtam, igazából pár csavar, hajtás, kipuffogót szétszedem, ami kb. 8 csavar, és jön ki a motor. Szóval semmi bonyodalom nincs ebbe az egészbe, ezt elmondtam már sokszor, hogy ezekből az autókból nagyon egyszerű kivenni a motort, vagy lehet csak nekem, nem tudom, de tényleg nem egy bonyolult dolog. Az elejét lebontottam, a hűtőket lebontottam, az olajhűtőt, a coolert, mindent, a vízhűtőt. A kábelköteket én úgy szoktam, hogy a bódéról bontom le először, és majd a motorforgatón szépen jegyzetelbe fogom szétszedni a motorról. Szóval onnan is kiszedtem a köteget, onnan is szétszedtem a köteget, és én ráborítottam mindent a motorra. Megakasztom lánccal, és én így szoktam kiszedni. Igazából ez is szerintem tök logikus, szóval nem sokára kijön a motor. Fölül már mindent szétszedtem, minden sallangot, minden kész van. Ugye a két bak még nyilván fogja, de nagyjából annyi van, hogy a kardánt leszedem, a kiput leszedem, lent a váltótartót, a kuplung munkahenger, vagyis a váltóba a kuplung munkahengerre, ugye rámegy az olajcső, azt leszedem, és akkor nagyjából így ennyi. Aztán jön szét a sztori, és jön ki a motor, úgyhogy lassan megakasztás van, és igazából szerintem eltelt 1 óra, másfél azóta, szóval nem egy nagy történet ez, szóval ennyi. Ezért mondom, hogy sokkal egyszerűbb egy ilyennél kiszedni a motort, mert akkor lehet kartertömítést is cserélni, körbe tudod járni, el tudod nézni, szóval hát ez így jobb szerintem. Ja, azt teljesen elfelejtettem mondani, hogy AMTS-ről maradtak ilyen mörcseink, és a cukorkát nem kell nézni, de maradt pár ilyen kulcstartónk. Jó retkes a kezem, szóval ez most mindent tökéletesen elmond. Szóval maradtak ilyen kazai motorsportos kulcstartók. Szóval arra gondoltam, hogy ebből van egy jó pár darab, ezeket szeretném szétosztani köztetek. Szóval ezen videó megosztói közt, aki megosztja Facebookon, Instán vagy bárhol ezt a videót, az írjon egy kommentet, hogy ő megosztotta, és akkor kisorsoljuk közöttetek ezeket, és elküldjük szépen postán levélben, mert nem egy nagy dolog, pár száz forint, szóval nem számít. Szóval, hogyha szeretnétek ilyen kulcstartót tök ingyen, még a postaköltséget is állom, akkor ezt a videót osszátok meg, és szépen közöttetek ki lesz sorsolva egy TikTok live keretein belül mondjuk, mert egyébként azt mostanában nyomom. Szóval, ha TikTokon sem követtek, akkor kövessetek be ott is, mert ott szoktam live-olni. Mert ott egyébként tök jó el lehet érni sok embert, ugye Instán meg ezzel van korlátozva hogy a követők számára, ami egyébként nem kevés, és nagyon köszönöm nektek azt is, hogy Instán ennyien lettünk, de a live-okat egyelőre TikTokon szoktuk csinálni, aztán majd meglátjuk, hogy YouTube-on ez mennyire működik, kipróbáljuk majd azt is. Szóval osztatok meg ezt a videót, írjátok le kommentbe, ha megosztottátok ide a videó alá, és akkor közöttetek fogom kisorsolni ezt, és majd a komment alatt fogok írni nektek itt a videó alatt, hogy melyik őtök nyerte meg, vagy igazából sokan lesztek, mert van sok, szóval ezt majd így bejátszuk, szóval hajrá. Na megyek, szedem a motort, hogy még kijöjjön nem sokára. Aztán majd lehet így nyalogatni körbe, hogy mi van. Na most ott tartunk, hogy minden le van kötve a motorról, a hajtás, a kipufogó, a csövek, mindenféle üzemanyagcső, minden kábel, minden. Úgyhogy most a két motortartó bakot, ami egy első nyúlványnál van, ugye elő a motortartó bak, azt fogom most oldani, aztán emelem ki a motort. Na, ez sikeresen kijött, 16:53 van, olyan dél körül kezdtem, szóval ez kicsit lassú volt most, de hát tök egyedül csináltam, szóval elpepecseltem vele. Mondjuk egy 4 óra, egy cigi időket leszámítva, aztán kint is jött. Mondta, olyan bonyolult amúgy.
Szóval, mint minden projekt, ez is fel tud gyorsulni, illetve le tud lassulni. Hát ez most a felgyorsulási fázisban volt itt tegnap este, mert ilyen 10 óra körül nekiálltunk még szétszedni itt a motort. Hát nem ugye teljesen szét még van rajta a dolog, de a nagy része már teljesen szét van szedve a motornak, és láthatóak a retkek rajta. Hol a szívósor került le, meg a kábelköteget szedtük le a motorról, ami azóta itt pihen. Kellett bontva a tyúkbél ebből a csatlakozóból, hát már nem látszik, mert ez este óta felszárad, de a foltja látszik, hogy egy ekkora víztócsa folyt ki, konkrétan csak ebből az egy csatlakozóból. Úgyhogy itt vannak érdekes dolgok. Szóval itt vannak megoldásra váró problémák, mert tényleg ebből nagyon sok víz kifolyt. De még mindig, ha látjátok, még mindig, úgyhogy ezt majd meg kell nézni, át kell nézni, mert itt úszik a vízben minden, vagy az olajban, vagy a gázolaj, vagy nem is tudom már, hogy mi ez. Maga a motoron az látszik, hogy tiszta retek folyik mindenhol, minden, szóval ez már tényleg érett volt arra, hogy ezt áttömítsük ezt a motort, meg átszimeringezzük, meg minden egyéb. Szóval az első-hátsó szimeringeket is kicseréljük, szelepfedél, olajteknőtömítés, olajszűrőház, minden tényleg, amit lehet. Ezt kicserélünk rajta, hogy ne legyen ez a motoron. Azért itt elég komoly állapotok vannak, és egyébként elég rémisztő a tudat, hogy nagyon-nagyon sok autó néz ki így, és marad is ilyen állapotban. Aztán mi a csodálkozás, hogyha kigyullad, de ezt most el fogjuk kerülni, úgyhogy ez az autó sem fog soha ez miatt kigyulladni, más miatt se reméljük. Szóval, hát igen, mindenhol itt áll a retek a motoron, szóval hát igen, ez megoldásra vár, még a turbo is fönn van. A turbót is cserélni kell sajnos, mert hát elég szar. Nem mondom azt, hogy ez kritikus egyébként, tehát egyáltalán nem kritikus az állapota a turbónak, de nem is mondanám jónak. Na, ha még meg tudom fogni talán. Nem tudom mennyire látszott, de mindegy, a lényeg az, hogy lógicsál az öcsike, szóval ezt ki kell cserélni. De el kéne mutatnom valahogy, hogy lássátok, hogy mi az, amit én már cserélnék. Na, látjátok, alig látszik, tök mindegy, higgyétek el, hogy nem csak oldalirányban, hanem hosszirányban is lóg, és pont nem annyit, amennyit még megveszett az olaj, szóval menne még ez a turbo egyébként elég sokáig, de cserélni fogjuk, szóval az se kizárt, hogy nagyobbat kap, mert ha már cseréljük és költünk rá pénzt, akkor végül is miért ne? Na mindegy, ez majd kiderül, meglátjuk, hogy le lesz szedve a leömlő, és minden le lesz szedve, itt elő is szét lesz szedve, meg lesz pucolva. Aztán az adagolót is le kell szedni, mert ez is óránszáján folyik, és az adagolót meg a 6 porlasztót, ha kiműtöttük az a motorból, akkor ezeket elviszem egy dízeles emberkéhez, aki ehhez ért és meg tudja csinálni, bemérik, megmondják, hogy javítható, nem, megjavítják, és akkor tökéletes lesz, én nem fogok vele szopni többet. Próbálkoztam már vele, félig meddig sikerült, de újra elkezdett folyni, szóval elviszem egy ilyen szakihoz, aki ezt meg tudja csinálni, vagyis egy céghez, mind a 6 porlasztót, meg az adagolót, és akkor csak visszakapom úgy, hogy jó, és akkor csak föl kell tegyem. Szóval ezt mindenképp meg kell csináltatni majd rajta még, de mondom, ezt szaki fogja, szóval ezt a munkát kiadom, és így nem lehet mindenhez érteni, szóval meg ehhez felszerelés sincsen, úgyhogy hát ez ilyen. Ugye itt van még a hűtőegysége az autónak, ugye ezen van olajhűtő ott lent, vízhűtő, meg intercooler, hát az intercoolert azt el kell vinnem egy hűtőjavítóshoz, hát ha meg tudják javítani, egyébként most ömlik ki a víz. Szóval ezt elviszem egy hűtőjavítóshoz, mert ez itt látszik, hogy nagyon-nagyon farsot szívott, fújt, kifújt, úgyhogy ez itt egy nagyszer az egész alja neki. Ez borzasztó állapotú, illetve a hűtőn van egy olyan, na de ügyes vagyok, hűtőn van egy olyan probléma, hogy itt fölül a vízcsonk ez le van törve, ez a darabja megvan egyébként neki, de meglátjuk, hogy új hűtőt kell venni, vagy ezt kicserélik ezt a részt, vagy ezt vissza tudják forrasztani, úgyhogy ezzel majd valamit kezdünk. Itt a kupé is, ő HMTS óta le van ide rakva és pihen, lényegében semmi nem történt vele, de most majd most fog menni pénteken majd futamindításra az autóval, és utána megkapja a stabrudat vissza, utána meg kell 4 gátló bele, elől féket cserélni, és akkor megint tud söderni az autó úgy, ahogy eddig, ezeket meg kell csinálni sajnos, mert hát elkoptak ezek a dolgok, és muszáj megcsinálni. Aminek a motorját nézegetjük jelenleg, az meg itt van lerakva a halálsorra, ebben nincsen most jelenleg motor, ugye ebből szedtük ki tegnap, és ez most így áll jelenleg, szóval ezt is majd lesz mit pucolni, ki kell takarítani szépen, nagyon sok mindenből fog újat kapni, kormányharrit is kicseréljük, ha már ilyen faszán hozzáférünk, ugyanúgy, ahogy a kupéba, és ilyen egyéb dolgok lesznek, még vele kitakarítjuk, és csodálatos lesz. Egyébként ezzel ti is szoptok állandóan, hogy az a szar ott ilyen szar?
Na, én állandóan szívok vele. Na jó van, így maradsz. Ja, illetve nem tudom, hogy erről beszéltem már, van saját Nobori flagünk, ugye, erről nem tudom, hogy beszéltem már a videóba, de ez egy zászló, ugye Nobori flag, ezt lehet így is tenni, vagy általában hosszába szokták ugye műhelydíszként alkalmazni, ez ilyen egyszerű minta most, csak így elsőre csináltattam ilyen teszt darabnak, szóval ezt is lehet majd kapni a webshopunkban, amint elérhető lesz a webshop, úgyhogy benne lesz a kínálatban ez a Nobori flag is. Mit akarsz, baszki? És még lesz csomóféle, szóval tudtok válogatni kedvetekre és feldíszíteni vele a garást, a műhelyt vagy bármit. Majd mutatom, hogy ennek mi a pontos felhasználási módja, mert nem ez, ahogy le van ide baszva, csak mondom, elmondom, mert megláttam, megmutatom. Rohadt koszos a kezem, és nem jutam még semmihez. Szóval most valószínű tolok egy TikTok live-ot, és akkor utána majd folytatni fogom ennek a motornak a szétszedését, takarítását, pucolását, és haladunk a célunk felé, hogy a TDS is újra legalább gyári állapotában legyen, vagy még talán picikét jobb a motorügyileg. Egyébként csak mondom, hogy nagyon sokat szoktuk mostanában TikTok live-ozni, szóval kövessetek be TikTokon, és ott tudunk beszélgetni, élőben bármit kérdezhettek, és tényleg bármiről tudunk beszélni, amit szeretnétek, szóval találkozunk a TikTokon.